A riasztórendszer felokosítása során akár hagyományos LED-es kezelővel rendelkező központod van, vagy pedig az LCD-s kivitel, mind a kettőt tudod használni, tehát ez nem határozza meg, hogy hogyan fog működni a rendszer. Volt már arról szó az előző részben, hogy egy közel 20 éves riasztóközpontot választottunk ehhez a feladathoz, pontosan azért, hogy meg tudjuk azt mutatni, hogy egy régi riasztóközpont, amelyik Contact ID-ban tud kommunikálni, azt hogyan lehet felokosítani a telnek a moduljával, és ezt fogom ma bemutatni nektek ebben a videóban. Ez a feladat az, hogy ne egy helyben keletkező jelzésünk legyen mindössze a riasztóközpontról, hanem okostelefonon, vagy akár e-mail fiókba küldött üzenetekkel tudjuk azt, hogy a riasztórendszerünkön úgy történik valami, hogy éppen nem vagyunk ott. Ugye ennek több oka lehet. Egyrészt a riasztási állapotokról fogunk tudni, másrészt pedig igény az is az a fajta kontroll, hogy beérte az alkalmazott, hazaérte a gyerek, van esetleg valami olyan műszaki hiba, akár egy áramszünet, vagy egy olyan hiba, ami beavatkozást igényel. Ezek részletesen fognak a telefonunkra, vagy az e-mail fiókunkra, attól függően, hogy milyen modult választunk, vagy akár SMS-ben, hanghívással, tehát az különféle jelzéseket tudunk majd vele produkálni. Itt ugye a lényeg az, hogy értesüljél arról, hogy mi történik, és plusz hozzáadott funkció, hogy a távolból vezérelni lehet majd a riasztóközpontot, tehát az okostelefon segítségével, vagy akár SMS vezérlés segítségével ki és be lehet kapcsolni a rendszert. Nézzük, hogy miből áll a rendszer. Hát ugye a rendszer az hagyományosan áll abból a riasztóközpontból, ami vélhetően most már fenn van a falon és működik nálad is. Ezt egészítettük ki a telnek a tápegységével. Ezt el fogom mondani, hogy ez miért jó választás és milyen pluszokat ad hozzá a rendszer működéséhez. És az a modul, amit választottunk, azt már mutattam, hogy két modulról lehet szó, az Ecoline Pro-ról, vagy pedig az Adapter 2 Pro-ról, tehát ez az a két eszköz, amivel föl lehet okosítani ezt a riasztóközpontot. A készülék mérete lehetővé tett, hogy egy hagyományos, normál riasztóközpontnak a dobozába elférjen, tehát azt, amit ez a 28x28 centis riasztóközpont doboz, amit lehet hozzá kapni, lehetővé tesz, hogy ezen belül helyezzük el az eszközt. Ami még egy fontos tulajdonsága, hogy mindamellett, hogy akár végfelhasználóként használja valaki arra, hogy a telefonjára üzeneteket küldjön, vagy vezérelni tudja, egy IP kommunikátor van benne, tehát gyakorlatilag a Contact ID-t IP formátumra átfordítva távfelügyeletek tudják fogadni a jelzését. Tehát, hogyha távfelügyeletként szereltek föl ilyet, akkor is lehet egy hasznos eszköz, tehát átjelzőként is tud működni. A végfelhasználóknak pedig az az előnye, hogy szolgáltató függetlenül van egy olyan 4G-s eszközük, ami hosszú távon fogja tudni biztosítani azt, hogy akár egy kivonó szolgálathoz érkezzenek jelzések távfelületre, és ezzel egy időben ők is megkapják a jelzéseket. A modul az így néz ki, tehát beépítettük a riasztóközpont dobozba, amihez még szükség volt a tápegységen kívül, egy relé panelt tettünk be, hogy a kimenetén keresztül tudjunk egy kulcsos kapcsoló zónát élesíteni, tehát ehhez szükség van a riasztóközponton egy üres zónára, amit kulcsos kapcsoló zónaként fogunk definiálni, és ennek segítségével a modulon keresztül fogjuk tudni ki és bekapcsolni a riasztórendszert. A rendszer beüzemeléséhez nyilvánvalóan tápfeszültségre van szükség, ezt már említettem a telnek a tápegységét, őróla fogjuk levenni a feszültséget, ami ehhez szükséges. A rendszer úgy van kialakítva, ezt majd a tápegység részletes bemutatásánál ismét el fogom mondani, hogy az akkumulátorról szünetmentesítjük. Tehát ugye itt egy olyan előny keletkezik, hogyha egy LAN-os vagy Wi-Fi-s modulom lenne felszerelve, akkor ki vagyok szolgáltatva a helyi internet szolgáltatásnak vagy a Wi-Fi-nek, tehát akár egy áramszünet esetén, hogyha ezek az eszközök nem lennének egyébként szünetmentesítve, akkor az a jelzés megszűnik. Pont ezért a telnek a moduljaival az egy nagy előny, hogy egy SIM-kártyát belehelyezve adatkapcsolaton keresztül folyamatosan megmarad a kapcsolat a központtal, és akár egy műszaki hiba, ami lehet egy áramszünet, arról is tudni fogok, tehát tudom azt, hogy be kell avatkozni, és tudom azt, hogy a rendszer akkumulátorral működik, és hogy intézkedni kell az ügyben, hogy ez az áramforrás ez visszatérjen a rendszer életébe. A riasztóközponttal az úgynevezett ringtip kommunikátor kimeneten keresztül tudom összekötni ezt az eszközt, tehát a riasztóközpontnak a Contact ID jelzéseit fogja fogadni ez a modul, és ezt fogja push üzenetekre lefordítani, illetve ezzel párhuzamosan el fogja küldeni a távfelületre a megfelelő jelzést, tehát egy időben fogok kapni az okostelefonomra jelzést, és egy időben fog a kiválasztott távfelületre és felprogramozott távfelületre jelzést küldeni az eszközünk. A modul rendelkezik 4 darab bemenettel, itt különböző rendszerállapotokról tudunk direkt jelzéseket küldeni, ebben az esetben
arra fogjuk használni, hogy amikor a rendszer bekapcsolt állapotban van, akkor is küldjön nekünk egy push üzenetet. A másik bemenetet arra fogjuk használni, hogy riasztási állapot esetén szintén küldjön nekünk egy bemeneti riasztást, és a harmadik bemenetet pedig arra fogjuk használni, hogyha a hálózati feszültség elmegy, tehát áramszünet keletkezik, akkor azt a jelzést is elküldje nekünk ez az eszköz, így akkor a műszaki hibáról abban a pillanatban, ahogy keletkezik, tudni fogunk. A modul kimenetéről pedig ezt a relé panelt vezéreljük, ami a kulcsos kapcsolózónát fogja ki- és bekapcsolni, tehát ezzel fogjuk tudni a rendszert élesíteni és hatástalanítani. Ezeket rögtön be is mutatom, hogy ez hogyan működik. A riasztóközpontnak alapvetően a beélesítése ez ugye a hagyományos módon a kezelőegységen történik. Ezzel párhuzamosan lehet ugye okostelefonról jelen esetben már élesíteni. Ez történhet felváltva is, tehát meg tudom azt mondani, hogy amikor elmegyek otthonról, akkor kezelőről élesítem, távolból telefonról kapcsolom ki, vagy amikor érkezek haza, akkor telefonról kapcsolom ki, de akár kezelőről is megtehetem, tehát nem lesz az probléma, hogy beraktam egy modult, és vagy egyikkel, vagy másikkal, tehát teljesen párhuzamosan lehet használni mind a kettő megoldást a ki- és bekapcsoláshoz. Nagy előnye például a rendszernek az, funkcióbeli előnye, hogy amíg a hagyományos kezelőnél a rendszer állapotokról ugye egy LED-del tudok meggyőződni, de nem tudok például visszanézni eseménymemóriát, hogyha fölteszem ezt a modult, akkor viszont naplózni fogja azokat az eseményeket, amik a rendszerben történtek. Tehát ott már egy kiegészítő szolgáltatás lesz az, hogy még itt LED-en látom azt, hogy a zónák közül mi van nyitva, és milyen állapotban van. Az okostelefonosnál már naplózni fogja azokat az eseményeket, hogy milyen történések voltak, nyitások, zárások, hibák, riasztások, mi mikor történt, melyik zónából. Tehát ez egy lényegesen részletesebb jelzést fog tudni mutatni nekem, mint akár egy LED-es kezelő. Nézzünk egy példát. Így néz ki az alkalmazásom. Ha lenyomva tartom a gombot, akkor állapotot vált a riasztórendszeren a relé modul, ezt lehet is látni, és elkezdődik az élesedés folyamata. Tehát a kezelőn, a helyszínen meg tudunk arról győzni, hogy a riasztórendszer valóban be is kapcsolódott. És amikor a riasztóközpont lekommunikálta a zárás tényét a modul felé, akkor pedig az ikon állapotot fog váltani. Ennél a rendszerén egy klasszikus kiépítésnél a vagyonvédelmi funkciók mellett, tehát mozgásérzékelők, nyitásérzékelők, szabotázsriasztás, támadási jelzőgomb, pánikgombok mellett lehetőség van a tűz elleni védekezésre, ezt mindig nagyon fontosnak tartom elmondani. Tehát akár füstérzékelő, akár szénmonoxid érzékelő, akár gázérzékelők tudnak jelzést generálni. Ez azért fontos, mert így a mobiltelefonos alkalmazásba és akár a távféltre, ugye, hogyha úgy van fölprogramozva, el tudom küldeni ezeket a jelzéseket is. Mindjárt fogok csinálni egy ilyen tesztet, illetve hogyha egy családtagom otthon van, akkor akár a kezelőről, a pánikgombok segítségével tudok egy segélyhívást kérni, és abban a pillanatban meg fog jelenni a telefonkészüléken, hogy valamilyen segítségre van szükség, illetve meg fogom kapni erről az üzenetet. Egy kézi tűzjelzést fog generálni, tehát megnyom a gombot a kezelőegységen, és ebben a pillanatban meg is jelent a riasztás, tehát abban a pillanatban, ahogy ez a riasztás létrejött, a telefon meg is jelent a push üzenet, és értesültem arról, hogy történt egy riasztási jelzést a telefonon. Még egy nagyon fontos funkciója van az eszköznek, található itt a felső részén egy sorkapocs, ami egy soros porti illesztést tesz lehetővé, tehát ezt a DSC riasztóközpontot közvetlenül össze fogom tudni kötni ezzel az eszközzel, ami azt fogja eredményezni, hogy a saját gyári DSC letöltő szoftverével távolból fogom tudni fölprogramozni a riasztóközpontot. Ez akár távdiagnosztikára tud nekem lehetőséget nyújtani, vagy hogyha megkér az ügyfelem telepítőként, hogy valamilyen paramétert állítsak be, mondjuk egy késletetési időt, vagy programozzak át egy zónát, akkor anélkül, hogy oda mennék, van erre lehetőségem, távolból fogom tudni a központot programozni. Ez jó lehet még abban az esetben is, hogyha szükség van arra, hogy anélkül, hogy oda mennék a helyszínre, egy eseménymemóriát szeretnék letölteni, erre lehetőség van ugye a riasztóközpontnak a gyári szoftverébe, és ezt el tudom juttatni ilyen esetekben a megrendelő felé. Tehát itt a riasztórendszer modernizálása során a DSC-nek mutattam be egy régebbi központját, ez 15-20 éves körül lehet ez az eszköz, tehát hogyha ilyen riasztóközpontod van, akkor se keseredj el, mert van arra lehetőség, hogy ilyen modern funkciókat elérjél ezzel. Amennyiben elég neked a push üzenet, akkor az Ecoline Pro típusú készülékre van szükséged a TEL kínálatából. Abban az esetben, hogyha a push üzeneten kívül szükséged van esetleg SMS küldésre, mert mondjuk nem egy okostelefont használsz, hanem mondjuk egy régebbi kivitelt, akkor erre is van lehetőség. Az Adapter 2 Pro eszközt kell választani, őt is be fogom mutatni mindjárt.
Teljesen egyenértékű a két eszköz, a különbség annyi, hogy az egyik az tud küldeni SMS-t, push üzenetet, hanghívást és e-mailt, az Ecoline Pro az pedig push üzenet küldésére alkalmas, valamint a távfejletre, IP átjelzésre. Ha ezzel a műszaki kialakítással és az Ecoline Pro eszközzel kapcsolatosan bármilyen kérdésed van, akkor tedd fel kommentben, vagy tájékozódj a tel.hu oldalon. Amennyiben szeretnéd követni a további műszaki tartalmakat és a másik eszköz bemutatását is, ugye az Adapter 2 Pro-t, akkor nézd meg a többi videónkat ezzel kapcsolatosan.